Amikor elérkezik a nap vége, az első utam nekem is a fürdőszobába vezet. Jól van ez így? Ja, de Kaposváron is feltámadt a szél. A lefekvés előtti készülődés számomra egy szertartás, ezért ilyenkor mindig ellátogatok az én kis szentélyembe. A mindennapi stressz sajnos a bőrünk egészségére is negatív hatással van, ezért használom ezt a 100% gyümölcsből készült alapozó terméket. Na de kérem! Nem kell kérni, ingyen van. Az én kedvencem ez a Sanyi bácsi márkájú szilvás kiadás. Ebből első körben 4 centilitert szoktam használni. És amikor extra kényeztetésre vágyok, akkor nem szoktam sajnálni magamtól ezt a körtés kiadást sem. Nálam ezek után a hajápolás szokott következni. Erre sok mindent kipróbáltam már, de végül ez a komló alapú, B-vitaminokban gazdag termék vált be a legjobban. Mivel ebből az üzletek polcain igen nagy a felhozatal, azt javaslom, próbáljátok ki több márkát is, mert én is így találtam meg a személyes kedvencemet. Fékezze magát! Ráadásul ez nem csak a hajunkat táplálja, hanem vízhajtó hatásának köszönhetően méregtelenít is. És ha már a mosdiban vagyok, vetek egy gyors pillantást a tükörre. Sajnos a szemem alatti táskák sok bosszúságot szoktak okozni, de szerencsére ez a füstös hatású termék ezt könnyedén tudja korrigálni. Számomra nem csak a testem ápolása a fontos, a lelkem is kiérdemel egy kis törődést. És ennek a legjobb alapja egy kellemes relaxációs zene. Régen ilyenkor sokszor egy Fruit Ninja-szerű gyümölcsös játékkal fűszereztem meg a kikapcsolódást. De erről már leszoktam. Ugyanis rájöttem, hogy sokkal értékesebb, ha ezekben az esti órákban több időt töltök a családommal. Úgyhogy ilyenkor egy asztalnál ülve átbeszéljük, hogy kivel mi történt aznap. Szerencsére a családommal egy nagyon mély kapcsolatot ápolok, így mindent meg tudunk osztani egymással. És ha épp valamelyikünk problémákkal küszködik, akkor megpróbálunk hasznos tanácsokkal segíteni a másikon. Velem ellentétben a családomban mindenki szeret sportolni. Ezért nem ritka, hogy még ilyen későn is edzenek egy keveset az egészségük megőrzése érdekében. Hát igen, én sajnos egy kicsit lusta vagyok. Viszont néha egy pár jóga gyakorlatot azért én is megpróbálok becsempészni az estéimbe. Amikor pedig már úgy érzem, hogy testileg és lelkileg is egyaránt feltöltöttem, célba veszem az ágyat. A gerincferdülést és egyéb problémákat elkerülendően egy speciális ágyban szoktam aludni. Wow! És várom az álommanókat. Ki kell nyitnod a fület, hogy megértsed az éneket, azt korigomat keresek. De Kaposváron is feltámadt a szél. Szindexem, majd meglelem, kiebb én a mennyek, meg aztán magszületem. Kivéget út megvetem, hazaküldtek ott engem, ott engem.